Ha a menstruációd előtt puffadsz, kipattogsz és székrekedésed van, akkor most jól figyelj. Ha ezekhez még mellfeszülés, fejfájás, ködös agy, vagy akár alkoholérzékenység is társul, akkor a fő fókuszod a bélrendszeredre és az ösztrogén kiválasztásod támogatására kell helyezned. Az első, amit meg kell nézned, hogy rendszeres-e a napi bélműködésed. Ez különösen fontos, mert ha nem, akkor több ösztrogén maradhat körforgásban, ami hozzájárulhat a tünetek fennmaradásához vagy erősödéséhez. Ilyenkor fogyassz több rostot, zöldséget, főleg keresztes virágúakat, például brokkolit vagy káposztát. Segíthet a dím, a kálcium-D-glükarát, a magnézium és az omega-3 is, ahogy a folyadékbevitel növelése, a rendszeres, de könnyed mozgás, mint a séta. Fontos, hogy az étrendkiegészítők terhesség, gyógyszerszedés vagy meglévő betegség esetén egyéni mérlegelést igényelnek. Továbbá minden esetben ajánlott a rendszeres nőgyógyászati kivizsgálás. Hamarosan érkezem a PMS sorozatom következő részével.